Isten rengeteg ajándékot tartogat még számunkra ezen a mai napon, és hamarosan Julius tanítását fogjuk meghallgatni. Julius szlovák, aki egy inspiráló vezető, tanító és dicsőítés vezető, aki, nem tudom, ti hogy vagytok vele, hogy szeretnétek-e változást látni az életetekben, vagy ebben az országban, a szívetekben, a közösségeitekben, de Julius egy ilyen ember, aki változást szeretne látni Szlovákiában, a társadalom minden szintjén. Ő alapította a Szilácsi katolikus karizmatikus közösséget, az SP közösség zenekar vezetője, amelyben énekel, játszik akusztikus gitáron, és dalokat szerez. 2010 óta a God's Zone projekt igazgatójaként dolgozik. Ezzel az a célja, hogy a fiatalok szívét megnyerje Istennek, a fiatalok felfedezhessék és kamatoztathassák mindazokat a talentumaikat, amelyeket az Istentől kaptak, és a közösségük Isten országának építése javára fordíthassák ezeket a talentumokat. Egyébként Közép-Szlovákiában él, feleségével, Ivanával és 3 gyermekükkel együtt. A God's Zone projektről készült egy remek videó is, nézzük most ezt közösen meg. This year I came because I would like to see the miracle that you are. Nie si na to sam, nie si na to sam, nie si na to sam. A my sme stvorení na jeho podobu a obraz. A to znamená, že naozaj šťastnými môžeme byť, len keď žijeme vo vzťahu. Ezért is dicsőség Istennek. Fogadjátok szeretettel Juliust és a tolmácsát, Veronikát. Fáradjatok fel a színpadra. Pekne pozdravujem všetkých. Mindenkit nagy szeretettel köszöntök. Ďakujem, že môžem byť na tomto mieste, veľmi si vážim. Köszönöm, hogy itt lehetek közöttetek. Nagyon élménydús ez nekem. Začnem krátko svojim príbehom. Rövid történetemmel kezdeném. Mňa sa Pán Boh dotkol, keď som mal 14 rokov. Az Úr engem 14 éves koromban érintett meg. A predtým som žil taký dvojaký život. Azelőtt kettős életet éltem. A celý život som vyrastol v kostole. Az egész életemet a templomban töltöttem. A chodil som ministrovať každý deň. Ministráltam minden nap. Aj ráno, aj večer. Reggel és este is. Lebo sme mali súťaž. Mert volt közöttünk egy verseny. A za ranné sväté omše bolo viac bodov. És a reggeli szentmisért több pontot kaptunk. A ja som chcel vyhrať všetky ceny. És én meg szerettem volna nyerni az összes nyereményt. A potom som zistil, že vo vedľajšom meste majú tiež súťaž. Aztán rájöttem, hogy a mellettünk lévő városban szintén van egy verseny. Tak som chodil ministrovať aj tam. Akkor eljártam oda is ministrálni. A keď som vyhral tie ceny, tak som ich predával. És amikor megnyertem ezeket a nyereményeket, akkor eladtam őket. Ale vôbec som nevedel, že kto Pán Boh je. De nem tudtam, ki az az Isten. Keď som odišiel z kostola von, tak som žil život na ulici. Amikor kimentem a templomból, akkor utcai emberként éltem. Môj otec nás opustil, keď som mal 9 rokov. Az apukám elhagyott minket, mikor 9 éves voltam. A tak na tých uliciach sa diali všelijaké divoké veci. És az utcán mindenféle rossz dolog történt, vad dolog. Rôzne vandalizmy a podobné záležitosti. Különböző vandál dolgok. Mnohí moji priatelia začali brať drogy. Sok barátom elkezdett drogozni. A v tom momente, keď sa to stalo, som mal 14 rokov. És abban a pillanatban, amikor tehát 14 éves voltam, a Pán Boh ma zavolal k sebe na jedno podujatie. És az Úr elhívott egy eseményre.
kde som teda prišiel ako totálny človek z ulice. ahova úgy érkeztem, mint egy ember az utcáról. Mal som veľké reťaze na sebe Hosszú láncok voltak rajtam, a prišiel som na jedno stretnutie školy pre kresťanských lídrov. és elmentem egy találkozóra a keresztény közösségek vezetői számára, ami megrendezésre került. A tá škola bola od 17 rokov, Ez az iskola 17 éves kortól volt, ja som mal 14, én akkor 14 voltam, ale Pán Boh nejakým spôsobom spravil zázrak, že som tam mohol byť. de valahogy az Úr elintézte, hogy ott lehettem. Strašne ma to nudilo, Nagyon unatkoztam, ale večer na modlitbe sa ma Boh dotkol prvýkrát. de az esti imádságon az Úr megérintett. A keď som sa vrátil späť domov, És amikor hazaértem, kúpil som si také tričko, na ktorom bolo napísané, že som iný a podpísaný Ježiš. vettem egy pólót, amire az volt írva, hogy én más vagyok, és aláírva Jézus. A tak keď som prišiel do školy, tak všetci si všimli, že sa niečo stalo. És amikor elmentem másnap az iskolába, akkor mindenki észrevette, hogy itt valami történt. Pretože predtým som sa vyjadroval tak, že v každom druhom slove som hovoril škaredé slova, Mert előtte minden másik szavam valami trágárság volt, ale zrazu sa zmenilo celé moje ja, celé správanie, celé vyjadrovanie. de akkor teljesen megváltozott a közlésem. A tam vtedy v tom kostole som Bohu povedal, že dám ti svoj život pod jednou podmienkou. És abban a templomban azt mondtam az Istennek, hogy odaadom az életemet, de van egy feltételem. Nie je to úplne najlepšie prvú modlitbu, ktorú sa v živote naozaj modlíte, vyjednávať s Bohom, Nem túl legszerencsésebb rögtön az első imádságkor üzletelni az Istennel, ale ja som povedal, že mám podmienku. de én azt mondtam, hogy van egy feltételem. A tá podmienka bola, že musí to byť naplno. Az volt a feltételem, hogy ennek teljesen kell történnie. Lebo som bol unavený z takých tých polovičných vecí na ulici. Elegem volt ugyanis abból, hogy csak félig vagyok ott valahol az utcán például. A Boh to zobral vážne Az Isten ezt komolyan vette, a keď som sa obrátil, tak som začal snívať. és amikor megtértem, akkor elkezdtem álmodni. Vo svojom srdci, vo svojej mysli. A szívemben és az A értelmemben. nedokázal som sa uspokojiť s tým, že ľudia okolo mňa nepoznajú Ježiša. Nem tudtam belenyugodni abba, hogy az emberek körülöttem nem ismerik Istent. A Nem ismerik začal som sa Jézust. modliť za naše mesto. Elkezdtem imádkozni a városunkért. Prišiel som do našej farnosti a zorganizoval som večer modlitieb chvál. Oda mentem az egyházközségünkbe, és egy esti dicsőítő alkalmat rendeztem. A prišiel jeden človek. És eljött egy ember. Ale keďže Biblia hovorí, kde sú dvaja, traja v jeho mene, tam je Boh medzi nami, tak sme mali spolu chvály. De ugye a Szentírás azt mondja, hogy ahol ketten vagy hárman összejönnek az én nevemben, ott vagyok közöttük, hát elkezdtünk dicsőíteni. 3 roky som pravidelne každý týždeň niekoľkokrát chodil na kopec nad naše mesto. 3 roky. 3 éven keresztül. Keď som sa vrátil. 3 roky každý týždeň. 3 évig minden egyes héten fölmentem a városunk fölött lévő domboldalra, A žehnal som nášmu mestu. és áldottam a városunkat. A volal som na Boha, aby dal ľuďom spoznať Ducha Svätého a Pána Ježiša tak, ako dal mne. És kértem az Istent, hogy engedje meg megismertetni magát az embereknek úgy, ahogy megismertem őt én. Po tých 3 rokoch sa Pán Boh dotkol ďalšieho chlapca. 3 év múlva az Úr megérintett egy újabb fiút, A on bol metalista. és ő metálos volt, metálzenét hallgatott. V jeho šatníku mu po tomto stretnutí s Bohom zostalo iba jedno čierne tričko a jedny čierne nohavice. Ezután a találkozás után a ruhatárában mindössze egy fekete póló és egy fekete nadrág maradt, Lebo všetky ostatné jeho veci boli potlačené tými diabolskými znakmi. mert az összes többi ruhája ezekkel a metál dolgokkal volt tele ragaszgatva. Takže to všetko zahodil. Tehát az összeset kidobta. A boli sme dvaja. Tehát most már ketten voltunk. A začali sme spolu viesť skupinku birmovancov. Elkezdtünk ketten bérmálkozókat felkészíteni. A Pán Boh dal obrovskú vlnu, ktorá sa spustila vtedy. Takú vlnu, alebo také prebudenie. Az Úr adott egyfajta ilyen hullámot, tehát valami elkezdődött. A pretože z týchto birmovancov 12 sa obrátili všetci. 12 bérmálkozó volt, és közülük mindenki megtért. A my sme založili spoločenstvo a začali sme sa stretávať. Létrehoztunk egy közösséget, és elkezdtünk rendszeresen találkozni.
A to, čo bolo pre nás charakteristické, bolo, že sme neboli úplne typicky vyzerajúci kresťania. És ami jellemző volt ránk, hogy nem voltunk ilyen átlagos keresztények. Veľa z tých ľudí boli bývalí ľudia z ulic, ktorí nechodili do kostola. Nagyon sokan közülük olyan emberek voltak, akik az utcán éltek, soha nem jártak templomba. Rôzni ľudia, ktorí fetovali alebo jazdili s inline skating a robili rôzne pouličné veci. Nagyon sokan közülük vagy drogoztak, vagy egyéb ilyen utcai dolgokat csináltak. A tak keď sme prišli do cirkvi, tak sme mali vášeň preto prinášať Ježiša ďalej. És amikor az egyház tagjai lettünk valóban, akkor az volt a célunk, a tervünk, hogy Jézust elvigyük az emberek közé. A boli sme tak nadšení z každého slova. Každý týždeň sme sa stretli s tým, že čítal si niečo nové v Božom slove? Olyan lelkesek voltunk, kérdezgettük hetente egymást, hogy olvastál valami érdekeset a Szentírásban? A každému sme o tom hovorili. Mindenkinek erről beszéltünk. A začali sme robiť evangelizačné výjazdy a svedectvá okolo tých farnostiach. És elkezdtük ezt az evangelizációt kivinni az egyházközségen kívülre is. Založili sme jeden festival, ktorý bol tiež evangelizačný pre mladých ľudí. Létrehoztunk egy evangelizációs fesztivált, ami szintén a fiatalok számára volt. Kde sa desiatky ďalších ľudí znova obracali a my sme v spoločenstve veľmi rástli. Ahol újabb 10 és 10 ember tért meg, és ez a közösségünk tovább növekedett. A keď to skrátim, v roku 2009 nám Pán Boh povedal, že máme ukončiť tento festival. És 2009-ben, amikor az Isten azt mondta, hogy be kellene fejezni ezt a fesztivált, A máme sa pripraviť na niečo ďalšie. és fel kellene készülnünk valami másra. To bolo v júni 2009. Ez 2009 júniusában volt. Na tom festivale vtedy bolo asi 1500 ľudí. Ezen a fesztiválon akkor körülbelül 1500 ember volt. A v októbri 2009 sme dostali pozvánku od konferencie biskupov Slovenska, És 2009. októberében a katolikus püspökkari konferenciától kaptunk egy meghívást, či by sme nechceli priniesť evanjelium mladým v rámci týždňa cirkvi pre mládež. hogy nem szeretnénk-e evangelizálni V rámci týždňa cirkvi pre mládež. Priniesť evanjelium mladým. a keresztény fiatalok hetében. Tehát kimondottan egy ilyen hét, ami erről az evangelizációról szól. A tak sme zorganizovali prvé God Zone Tour. És ekkor rendeztük meg az első God Zone A na tento fesztivált. evangelizačný týždeň prišlo 5500 ľudí. Erre az alkalomra 5500 ember jött el. My sme mali malé miestnosti, nemohli sme ich pustiť dovnútra. Olyan kicsi volt a terem, hogy nem fértek be. A niečo sa začalo. És valami elkezdődött. Až do roku 2012 sme zažívali a 2013 sme zažívali obrovskú takú vlnu zázrakov a mnohých vecí, ktoré sa diali. 2012-13 környékén nagyon sok csoda történt, és fokozatosan történtek ezek a dolgok. A pamätám si, ako sme boli za jednou pani u nej doma sa modliť za jej rakovinu, ktorú mala na mozgu. És emlékszem, hogy egy hölgynél voltunk odahaza, agydaganata volt, és imádkoztunk érte. A my sme nevideli, jak sa modli za uzdravenie. Mi nem tudtuk, hogy kell gyógyulásért imádkozni. A tak sme jej chvíľu požehnali De egy pillanatig áldottuk őt, a zaspievali sme nad ňou pieseň. és egy éneket énekeltünk. O 2 týždne na to nám prišla správa od nej, 2 hét múlva egy üzenetet kaptunk tőle, že sa vrátila z vyšetrenia hogy visszajött a kivizsgálásról, a že všetky rakovinové nádory zmizli. és minden daganata eltűnt. A do dneska žije. És mind a mai napig él. Halleluja. Pamätám si, ako sme sa modlili za mesto Trenčín Trencsén városáért imádkoztunk, a poslali sme asi 100 mladých ľudí do mesta, aby ohlasovali evanjelium v és uliciach. körülbelül 100 embert, 100 fiatal embert küldtünk ki a város utcáira, hogy imádkozzanak a városért. A my sme boli pri takej rieke Váh a tam sme žehnali týmto ľuďom, asi 5 ľudia. És mi a Vág folyó partján szintén áldottuk az embereket. A modlili sme sa, Pane, zošli rieku svojej lásky na toto mesto. És mi azt kértük az Istentől, hogy küldje az ő folyó, a szeretetének a folyóját az emberekre. A bolo to zázračné a vtipné zároveň, Csodás és vicces is volt egyben, pretože po tej rieke akurát splavoval nejaký chlapík na kajaku
mert a folyón éppen egy kajakos kajakozott, A keď sme sa modlili, aby Boh spustil rieku požehnania pre toto mesto, és amikor mi imádkoztunk, hogy az Úr áldja meg ezt a várost, tak váh začal na 15 minút tiecť opačným smerom. akkor a Vág folyó elkezdett 15 percig az ellenkező irányba folyni. A ten kajakár nemal čo robiť. És ez a kajakos nem tudta, hogy mit tegyem. Párkrát sme zažili chvíle, keď sme boli na táboroch pre mládež Sokszor megéltünk olyan pillanatot, amikor ifjúsági táborokban voltunk, a jedno dievča malo úraz, že si prerazila nohu v lese és az egyik kislány elvágta a lábát az erdőben, a tak sme ju niesli ku zdravoťákom do chaty és a kis házikóba vittük őt, ahol ellátást kapott, a prechádzali sme povedla skupinky, ktorá sa len tak modlila. és egy imádkozó csapat mellett mentünk el. Ani sa nemodlila za to dievča. Nem is imádkoztak ezért a lányért, Ale ako sme prešli okolo nich, de ahogy elmentünk mellettük, tak tá dievčina sa zastavila, ez a kislány megállt, skontrolovala svoju nohu a začala skákať. leellenőrizte a lábát, és elkezdett ugrálni. A pod jej krvavou ponožkou bola celá noha. Pod jej krvavou ponožkou bola zacelená noha. És a véres zoknia alatt teljesen begyógyult a lába. Halleluja. Po týchto príbehoch ale prišla sezóna, kedy zrazu všetky tieto zázraky skončili. Ezek után, az élmények után és csodák után jött egy időszak, amikor mindennek vége lett. A my sme akoby počuli Pána Boha, ako nám hovorí, És mi, mint hogyha hallottuk volna az Istent, hogy azt mondja nekünk, že je čas, kedy už nechce robiť zázraky pre nás, hogy eljött az idő, hogy most már nem csak számunkra akar csodákat tenni, ale chce nás vyformovať a robiť zázraky skrze nás. hanem át akar minket formálni, és általunk akar csodákat tenni. A tak sme vstúpili ďalej a slúžili sme ďalej niekoľko rokov v takej vernosti. És pár évig hűségben szolgáltuk őt ezután. A znova, ak by som to pretočil, pretože nemáme toľko času, tak dneska zažívame rovnaké alebo podobné veci, ale z úplne inej perspektívy. A mai időben is hasonló dolgokat élünk meg, de más megvilágításból, más perspektívából. Minulý týždeň nám prišlo svedectvo od dievčiny, ktorá bola účastná jedného festivalu v lete. Múlt héten jött egy tanúságtétel egy lánytól, aki nyáron volt egy fesztiválon, A my sme tam pozvali ľudí, aby jednou piesňou žehnali niekomu, na koho budú myslieť. és mi egy ének alatt arra kértük a résztvevőket, hogy áldjanak meg valakit a közösségből, és tehát gondoljanak rá. A táto dievčina myslela na svoju umierajúcu kamarátku s rakovinou. És ez a lány a rákkal küzdő és rákban haldokló barátnőjére gondolt. Pred 2 týždňami alebo pred týždňom nám prišlo svedectvo o tejto dievčine, ktorá dostala papier, že v jej tele sa žiadna rakovina nenachádza. Tehát 2 héttel ezelőtt kaptunk egy hírt ettől a lánytól, hogy a vizsgálat kimutatta, hogy a lány testében semmiféle rákos daganat nincs. To, čo sa... Halleluja. Ten rozdiel medzi tým, čo bolo 2013 a tým, čo je dnes, by sa dalo nazvať niečím, čo my voláme kultúra kráľovstva. A különbség a 2009-es évek között és az között, ami most van, mi úgy hívjuk, hogy a királyság kultúrája. A dovolte mi povedať pár vecí, ktoré žijeme my v Gádzom projekte a spoločenstve, ktoré definujú túto kultúru trocha. Engedjétek meg, hogy elmondjak pár olyan jellemzőt, amit mi élünk ebben a projektben, és jellemzik ezt a királyság kultúráját. Pretože si uvedomujeme, že to, k čomu sme pozvaní, nie je len volať na Boha, aby niečo urobil pre nás, Mert tudatosítjuk, hogy amit élünk, az nem csak arról szól, hogy Isten valamit tegyen értünk, ale že celá zem a nebo očakáva, aby sa zjavili Boží synovia v slave. hanem arról szól, hogy az Isten gyermekei, Aby sa zjavili Boží synovia v sláve. Celé nebo a zem očakáva.
A menny és a föld azt várja, hogy az Isten gyermekei dicsőségben éljenek. Aby sme boli partnermi s Bohom. Hogy Istennel partnerek legyünk. Aby nás mohol používať. Hogy használni tudjon minket. A aby to, čo zažívame na tomto mieste, És amit itt megélünk, ovplyvnilo tento národ. hatással legyen a nemzetünkre. Prvá základná vec tejto kultúry je, že Boh je stále dobrý. Az első alap pillére ennek a projektnek az az, hogy Isten jó. A viete, ľudí to niekedy šokuje, lebo si myslia, že to nemôže byť také jednoduché. És az embereket ez sokszor megdöbbenti, mert nem gondolják, hogy ez ennyire egyszerű. Mnohí ľudia stále veria v nahnevaného Boha. Nagyon sok ember még mindig egy mérges Istenben hisz. Ale Otec nás raz a navždy vidí skrze krv Ježiša Krista. De a mennyei Atya Jézus Krisztus vérén keresztül néz ránk. A vždy hľadal spôsob, ako vrátiť svoje deti naspäť domov. És mindig azon dolgozik, mindig keresi a lehetőséget, hogy a gyermekei hazatérhessenek. Taký dobrý je Otec pre svoje deti. Ilyen jó a mennyei Atya a gyermekei felé. Neviem, či ste vedeli, že keď sa na našej tvári usmievame, používame 72 svalov. Nem tudom, tudtátok-e, hogy az arcunkon 72 izom működik, amikor nevetünk. Môžete sa usmieť teraz na chvíľku. Próbáljatok meg most mosolyogni, nevetni egy kicsit. Práve ste použili 72 svalov. Éppen 72 izmotokat mozgattátok meg. Ale keď sa naša tvár mračí, De amikor mérges az arcunk, amikor szomorúak vagyunk esetleg, použijeme 108 svalov. akkor 108 izmot mozgatunk. Viete, čo to znamená? Tudjátok, mit jelent ez? Žiť dobrý a radostný život je ľahšie. Tehát egyszerűbb, jó és örömteli életet élni, mint a mérgeset. Je to menej namáhavé. Nem olyan megterhelő. To je to, ako sme stvorení. Így vagyunk megteremtve. Boh je dobrý Az Isten jó, a úsmev na našej tvári má reprezentovať takéhoto Boha. és az öröm az arcunkon ilyen Istenről kell, hogy tanúskodjon. Ten druhý pilier kráľovstva je, že nič nie je nemožné. Ennek a királyságnak a második pillére az az, hogy semmi sem lehetetlen. A v podstate z takej prirodzenosti to môže povedať iba Boh. Nič nie je nemožné. Természetesen ezt csak Isten mondhatja, hogy semmi sem lehetetlen. Ale Boh nám dal prístup k tomuto územiu nemožného. De Isten megadta a lehetőséget, hogy belépjünk ebbe a lehetetlenbe. Keď povedal, že všetko je možné tomu, kto verí. Amikor azt mondta, hogy minden lehetséges annak, aki hisz. My máme prístup k nebeským zdrojom. Mi hozzáférhetünk a mennyei erőkhöz. Keď bol Ježiš pokrstený Jánom Krstiteľom, otvorilo sa nebo. Amikor Jézust keresztelő János megkeresztelte, akkor megnyílt a menny. Nikde ďalej v Božom slove nečítame, že by sa Boh zatvorilo. És aztán nem olvasok a Szentírásban, sehol máshol, hogy a menny bezárt volna. Nebola to nejaká brána do inej dimenzie. Ez nem egy út volt valami más dimenzióba. Ale bol to duchovný znak Otca, ktorý sa rozhodol poslať Syna, aby sme sa vrátili naspäť k nášmu pôvodnému poslaniu. Bol to znak Otca, ktorý sa rozhodol poslať svojho Syna, aby sme sa my mohli vrátiť. Ez egy jele volt az Atyának, aki elküldte az ő fiát, hogy mi aztán vissza tudjunk menni hozzá. K tomu, ako sme boli stvorení. Így lettünk megteremtve. A tak tretia vec, ktorá je dôležitá v tomto budovaní kultúry, je, že bojujeme z Kristovho víťazstva. A harmadik pillére ennek a királyságnak az az, hogy Tretí pilier je, že bojujeme z Kristovho víťazstva. Hogy Jézus győzelméből harcolunk. To skóre medzi nebom a peklom sa dá obrazne povedať, je 100 000 k nule. Skóre medzi nebom a peklom. To skóre, to znamená, aký je stav v nejakom zápase. Tehát a harcban a menny és a pokol között körülbelül az arány 1:1000. Inými slovami, sme na strane víťaza. Más szóval a győztesnek az oldalán állunk. Keby sme hovorili o futbalovom zápase, Hogyha egy foci meccsről beszélnénk, tak by sme hovorili, že sme v útoku.
akkor azt mondanánk, hogy megfutamodunk. Že našim poslaním potom, ako Kristus stal z mŕtvych, Hogy a mi küldetésünk azután, hogy Jézus feltámadt a halálból, nie je iba brániť svoje územie. nem azt jelenti, hogy védjük a területünket, Pretože my máme loptu. mert nálunk van a labda. A keď vo futbale máš loptu, És hogyha a fociban nálad a labda, tak útočíš. akkor támadsz. A stav toho futbalu je 100 000 0. És az állás ebben a fociban 100 000 0. To je náš stav dnes. Ez a mi állapotunk ma. Lebo Ježiš povedal, že je dokonané. Mert Jézus azt mondta, hogy beteljesedett. Takže Boh je dobrý, Tehát Isten jó, nič nie je nemožné, semmi sem lehetetlen, bojujeme z pozície víťazstva. és a győztes oldalán harcolunk. A štvrtá dôležitá vec je, že si dôležitý. És a negyedik pillér az az, hogy fontos vagy. Viete, častokrát sme v kresťanstve zahnaní do takej falošnej pokory. Nagyon sokszor a kereszténységben egy ilyen állapotba vagyunk hajtva, Pokora ale neznamená myslieť si menej o sebe. de ez az állapot, ilyen állalázat nem azt jelenti, hogy kevesebbet gondolunk magunkról, Pokora znamená myslieť menej na seba. hanem azt jelenti, hogy kevesebbet gondolunk magunkra. Ježiš nás stvoril Boh nás stvoril na svoj obraz. Az Isten minket a saját képére és hasonlatosságára teremtett. Veríš tomu, že si dôležitý? Hiszel abban, hogy fontos vagy? V Božom kráľovstve nie sú ľudia na pódiu a pod pódium. Isten országában nincsenek emberek fenn a színpadon és lenn a színpad alatt. V Božom kráľovstve sú bratia a sestry. Isten országában testvérek vagyunk. Všetci rovnako dôležití pre Otca. Mindnyájan egyformán fontosak az Atya számára. Pokora znamená myslieť si, že som dôležitý Az alázat azt jelenti, hogy elhiszem, hogy fontos vagyok, a že ty si tiež dôležitý. és te szintén fontos vagy. Vedieť svoju hodnotu. Értékelni saját magunkat, és ezt tudatosítani. A z tohto všetkého vychádza ten posledný, 5. pilier, ktorý mám tu dneska pre vás. És ebből következik az 5. pillér, A to je, že sme veľvyslancami neba. A ambasádori neba. tehát, hogy a mennyország küldöttei vagyunk. A je to niečo veľmi špeciálne. Ez egy nagyon speciális helyzet, Pretože neviem, či ste vedeli, že u ambasádorov nem tudom, tudjátok-e, hogy a küldötteknél, na území ich veľvyslanectva, tej budovy, kde sa nachádzajú, a küldöttségnek a területén, aj keď sú v inej krajine, meg akkor is, ha más országban vannak, platia zákony krajiny, z ktorej pochádzajú. annak az országnak a törvényei működnek, ahonnan az a nagykövetség származik. Čiže čo to znamená pre nás, ak sme boli poslaní na túto zem ako veľvyslanci neba? Mit jelent ez tehát számunkra, akik a mennyország küldöttei vagyunk? Že na území, ktoré spravuješ, Annak a területnek a területén, amiben működsz, na území, na ktorom máš vplyv a vládneš, azon a területen, amelyre hatással vagy, a to je minimálne tvoj život, és ez legalább a te életed, alebo tvoja rodina, vagy a te családod, alebo možno máš vplyv na svoje mesto, vagy mondjuk lehet, hogy a városodra vagy na hatással, svoju triedu alebo školu, az osztályodra, az iskoládra, platia zákony krajiny, kde máš domov. annak az országnak a törvényei érvényesek, amelyben élsz. A Božie slovo hovorí, že náš domov je v nebi. És az Isten szava azt mondja, hogy a mi hazánk a mennyben Že van. nie sme z tohto sveta, Nem ebből a világból valók vagyunk, ale že sme poslaní do tohto sveta. hanem küldöttek vagyunk erre a világra. A tak to znamená, že v našom okolí sa má vytvárať teritorium Božieho kráľovstva. És ez azt jelenti, hogy a mi területünkön az Isten országát kellene megvalósítanunk. Keď ľudia vstúpia do tvojho domu, Amikor az emberek belépnek ebbe a házba, začnú hovoriť, že cítim pokoj, kezdjék el azt mondani, hogy békét éreznek, cítim radosť, örömöt éreznek. cítim niečo, čo mi dovoluje byť samým sebou. Valami olyat érzek, ami arra késztet, hogy önmagam legyek. Cítim prijatie a lásku, Elfogadást és szeretetet érzek. miernosť a zdržanlivosť Békét és a önmegtartóztatást. všetko ďalšie ovocie ducha. És a Szentlélek minden gyümölcsét. Lebo to je to, kto sme, to je to, kto máme byť. Mert ilyennek kell lennünk, így kell élnünk. Predstavte si, že je naozaj možné
žiť normálne nadprirodzený život. Képzeld el, hogy teljesen lehetséges természet feletti életet élni. Viete, snívam o tom, ako sa budeme stretávať s nadprirodzenými vecami nie v špeciálne pripravených chvíľach konferencií, ako je táto. Én úgy gondolom, hogy nem csak olyan helyzetekben találkozhatunk speciális dolgokkal, mint például ez a konferencia, Ale aj uprostred bežných dní. de a hétköznapjainkban is. Cestoval som so svojou kamoškou raz v aute Egyszer a barátnőmmel utaztam autóval, a ona hovorí, že mám strašnú bolesť hlavy. és nagy fájdalmat érzett a fejében. A tak popri šoferovaní som len položil ruku na jej hlavu na chvíľu És a vezetés közben a kezemet a fejére tettem egy pillanatra, a povedal som v mene Ježiš, nech odíde táto bolesť, že nemá tu čo robiť. és azt mondtam, hogy Jézus nevében menj el, fájdalom, nincs itt mit keresned. A ona odišla. És a fájdalom elmúlt. Viete prečo? Tudjátok miért? Lebo bolesť nepochádza z neba. Mert a fájdalom nem a mennyből származik. Lebo nemá miesto tam, kde má miesto to, čo je nebeské, Božie. Mert a fájdalomnak nincs helye ott, ami mennyei. A tak keď pozývame veci z neba, tak odchádzajú tie, ktoré sa snažia vládnuť z pekla. És amikor a mennyei dolgokat kérjük erre a földre, akkor távoznak a pokoliak. Ale to, čo sa nám môže stať uprostred zápasu o budovanie tejto kultúry, De ami történhet velünk ennek a királyság kultúrájának a szervezésében, vagy megélésében, a spomeniem ešte také 4 veci, ktoré sa nám môžu stať, még kb. 4 dolgot mondanék, ami történhet. je, že potom máme na sebe taký tlak, že musíme byť dokonalí. Az egyik az az, hogy ilyen nyomást érzünk magunkon, hogy tökéletesnek kell lennünk. A to je prvá vec, ktorú chcem povedať. Nemusíš byť dokonalý. És ezt szeretném neked mondani, hogy nem kell tökéletesnek lenned. Minulý rok som bol s deťmi na výlete na bicykli. Múlt évben a gyerekekkel biciklitúrán voltunk, Ja mám 3 deti 3 gyermekem van, a zobral som ešte aj ich kamarátov, a bolo tam asi 8 detí. és meghívtam még az ő barátait is, tehát körülbelül 8 gyerek volt. A išli sme na taký vysoký kopec És egy ilyen magas dombra mentünk, a keď sme sa s neho spúšťali dole, tak sme išli po takej asfaltovej ceste. és amikor erről a dombról gurultunk lefele, akkor ilyen aszfaltúton gurultunk, A bola tam taká prekážka na spomalenie vozidiel. és egy ilyen fekvőrendőr volt ott az út közepén. A keďže som chcel byť taký moderný ocko, És mivel modern apuka akartam lenni, tak som si povedal, že to preskočím. azt mondtam a gyerekeknek, hogy figyeljetek, átugrom. A tak som v tej rýchlosti išiel na tú prekážku, És ahogy gyorsan mentem felé a Vyskočil som na fekvőrendőr bicikli. felé, vyskočil som na bicykli, felugrottam a biciklin, dopadol som na zem leestem a földre, a dostal som defekt. és kiukadt a bicikli. A keď som dostal defekt, tak som totálne sa zhrloval po celej tej ceste. És amikor kiukadt a biciklim, akkor így leestem a földre. 8 detí zabrzdilo, pozeralo sa na mňa krvavého. 8 gyerek lefékelt, és néztek engem, hogy milyen véres vagyok. A viete čo? És To- tudjátok mi? Toto nie je situácia, kedy vyťahnete svoj mobil, És ez nem az a helyzet, amikor kihúzzuk a mobilunkat, spravíte si selfie és selfit a poviete, készítünk, és azt spadol som mondjuk, na bicykli. leestem a bicikliről. Ľudia na Instagram a na internet dávajú tie najkrajšie chvíle života. Az emberek az Instára, meg a Facebookra a legszebb képeiket rakják, A potom si všetci myslíme, že musíme byť dokonalí. és aztán mindenki azt gondolja, hogy tökéletesnek kell lenni. A ja vám chcem povedať, že nemusíte byť dokonalí. De én azt szeretném nektek mondani, hogy nem kell tökéletesnek lenni. V Božom kráľovstve nie sú dokonalí ľudia. Az Isten királyságában nem tökéletes emberek vannak, Sú tam synovia a dcery. hanem fiúk és lányok. A tak je dobré byť real, byť reálny. Tehát jó, ha reálisak maradunk. Byť reálny v tom, že niektoré veci sa mi nepodarili. Fogadjuk el, hogy vannak dolgok, amit nem sikerülnek. Niekedy ľudia neboli uzdravení, keď som sa modlil. Ešte raz? Niekedy ľudia neboli uzdravení, keď som sa modlil. Néha az emberek nem gyógyultak meg, amikor én imádkoztam értük, Vlastne veľmi veľakrát neboli uzdravení, keď som sa modlil. sőt, nagyon sokszor nem gyógyultak meg, mikor imádkoztam értük, A niekedy sa cítim zle. és néha rosszul éreztem magam, A niekedy urobím chybu. Urobím hogy chybu niekedy. valahol biztos hibáztam. My nemusíme byť ovplyvnení len takým naháňaním sa po tých prejavoch moci. Tehát minket nem kell, hogy a hatalom érzése hajtson előre, tehát nem vagyunk hatalmasok.
Pretože my nie sme iba nejakí cítiaci, ktorí žijú z emócií. Mert mi nem olyan emberek vagyunk, akik csak érzésekből élünk. My sa nevoláme cítiaci, viete o tom? Minket nem érzőknek hívnak, tudjátok? My sa voláme veriaci. Hanem minket hívőknek. A robíme skutky na základe viery. És a dolgainkat a hit által tesszük, nem az základe érzések alapján. toho, čo Boh hovorí. Abból, amit az Isten mond. Takže nemusíš byť dokonalý. Tehát nem kell ott tökéletes légy. Druhá vec, zameraj sa na ten správny vzťah. A másik fontos dolog, hogy a jó kapcsolat, tehát a jó kapcsolat felé irányulj. Božie slovo hovorí, moje ovce počúvajú môj hlas. Az Isten szava azt mondja, az Isten szavában, hogy a juhok hallgatnak szavamra. Neviem, či to máte aj tu tak, že máte také zvončeky na bytovkách dole. Nem tudom, hogy itt is a lakásoknál, a bejáratban vannak-e csengők, Kde zazvoníte, aby vám otvorili, keď chcete ísť domov. ahol, tehát amit megnyomtok, hogyha valahova be akartok menni, becsöngettek, és akkor beengednek titeket. Poznáte to? Ismeritek ezt? Hej. Ja keď prídem domov a zazvoním, Én, hogyha megyek haza és becsöngetek, niekto zdvihne ten telefón, že kto tam je, valaki fölveszi a telefont, hogy ki van ott, a ja poviem, ahoj, tu som ja, otvor. és azt mondom, hogy szia, én vagyok az apa. Čo to znamená? Mit jelent ez? To môže povedať hocikto. Bárki mondhatja ezt, Ale moje deti poznajú môj hlas. de a gyermekeim ismerik a hangomat, A tak mi otvoria. és így kinyitják nekem az ajtót. Keď niekomu voláte cez telefón, poviete, ahoj, tu som ja. És mikor valakinek telefonon keresztül hívsz, hogy szia, én vagyok, A pokiaľ nevidí tvoje meno, aj tak pozná tvoj hlas. és ha nem látja a nevedet a kijelzőn, de így is tudja, hogy te vagy az. To je to, čo sa v tejto kultúre musíme učiť. Ez az, amit ebben a kultúrában meg kell tanulnunk. Počuť jeho hlas. Meghallani az ő hangját. A tretia vec, ktorú sa musíme učiť, A harmadik dolog, amit meg kell tanulnunk, predstavte si, že Božie kráľovstvo je ako toto pódium. képzeljétek el, hogy az Isten királysága olyan, mint itt ez a színpad. A nám sa častokrát v kresťanskom živote stane situácia, És a mi keresztény életünkben sokszor megtörténik az a helyzet, že sme uvideli, čo v tom Božom kráľovstve sa nachádza. hogy meglátjuk, mi az, ami ebben a királyságban található. Čiže vieme, že je tam nejaký kríž. Tehát tudjuk, hogy van ott valami fajta kereszt, Keby toto pódium bolo Božie kráľovstvo, ha ez a színpad az Isten királysága lenne. to je príklad, hej? Ez egy példa. Sú tam nejaké kvety, Vannak ott valamilyen virágok, je tam nejaký klavír a bicie van ott zongora és dob, a my si povieme, že to nám stačí. és mi azt mondjuk, hogy nekünk ez elég. A žijeme život, kedy vieme, čo v Božom kráľovstve je. És néha úgy éljük az életünket, hogy tudjuk, mi van az Isten országában. Pokoj, radosť, uzdravenia, Öröm, zázraky. béke, gyógyulás. Ale potom prídeme k tomu klavíru, De aztán oda megyünk a zongorához, a neviem, či je zapnutý, nem tudom, be van-e kapcsolva, a začneme hrať. és elkezdünk játszani. A zistíme, že to nevieme. És rájövünk, hogy nem tudjuk. Sorry. A zistíme, že to nevieme. Rájövünk, hogy nem tudunk zongorázni. Zistíme, že nevieme hrať na klavír. Rájövünk, hogy nem tudunk zongorázni. A častokrát sa nám stane, že si povieme, nech na klavír hrajú tí, ktorí to vedia. És akkor azt mondjuk, hogy hát zongorázzon, aki tud. A my sa uspokojíme s tým, že budeme vedieť, že ten klavír tam je. És nekünk elég az, hogy tudjuk, hogy ez a zongora itt van. Ale Boh nás volá ďalej. De az Isten minket tovább hív. Boh nás volá, aby sme sedeli za tým klavírom, až kým sa nenaučíme hrať. Arra hív minket, hogy üljünk ott annál a zongoránál, egészen még meg nem tanulunk zongorázni. Aby sme volali po tých Božích veciach a Božích princípoch, až kým sa nestanú prirodzené v našom živote. Hogy kérjük ezeket az isteni dolgokat egészen addig, amíg nem válnak természetessé az életünkben. Niekedy sa nám v cirkvi stáva, že uveríme v takú nejakú predstavu o niečom. Sokszor a keresztény életünkben előfordul, hogy mi valamit úgy elképzelünk. Keď moji chlapci mali menej rokov, tak 3 a 2, Amikor a fiaim 2-3 évesek voltak, tak našli doma šach. Šach. találtak otthon sakktáblát, A pýtali sa ma, ocko, ako sa hrá táto hra? és kérdezték, hogy apa, hogy kell sakkozni, vagy hogy kell ezen játszani. A ako vysvetlíte trojročným chlapcom, ako sa hrá šach?
Hogy magyarázzam el egy 3 éves gyereknek, hogy kell sakkozni? Tak som im povedal, ak chceš vyhrať, És akkor azt mondtam neki, ha győzni szeretnél, musíš ma dostať do pozície šachmat. akkor sakkmattot kell adnod. A sme rozložili figurky, začali sme hrať. És szétraktuk a figurákat a táblán, és elkezdtünk játszani. Pri každom pohybe tie deti Minden egyes lépésnél a gyerekek začali kričať šachmat, elkezdték kiabálni sakmat, lebo chceli vyhrať. mert győzni akartak. Lenže tak sa však nehrá. Csak hát nem így játszuk a sakkot. Viete čo? Toto niekedy robíme v cirkvi. Sokszor ezt csináljuk az egyházban. Pri každom pohybe Minden egyes lépésnél, voláme mozdulatnál. prebudenie. Azt prebudenie. mondjuk, hogy ébredés van. A myslíme si, že čím viac budeme kričať prebudenie, És azt gondoljuk, hogy minél gyakrabban És to fogjuk proste ezt stane. kiabálni, akkor ez megtörténik. ale to tak nefunguje. De ez nem így működik. Musíš zobrať svoj život, Venned kell az életedet, postaviť ho k tomu klavíru, odaállítani az zongorához, učiť sa, ako hrať megtanulni, hogy kell rajta a játszani, zasadiť ho do stratégie, és a hit szemszögéből nézni az egészet, ktorá buduje Božie kráľovstvo. amely az Isten országát építi. A neustále sa pýtať Boha. És minden alkalommal kérdezni az Istent, Neustále počúvať jeho hlas. hallgatni az ő hangját, Lebo on ti povie, choď na ten kopec a obetuj svojho syna. mert ő azt mondja, hogy menj föl arra a dombra. Viete si predstaviť, že by v tej chvíli Abraham nepočúval Boha viac? Že by išiel na ten kopec a zabil by svojho syna? Či si vedia predstaviť, že by nepočúval ďalej Boha, iba by zabil svojho syna? El tudjátok képzelni, hogy Ábrahám csak felvitte volna Izsákot a hegyre, és megölte volna, és azután soha többé nem hallgatott volna az Istenre? A vrátil by sa naspäť z toho kopca Visszajött volna a dombról, a a prišiel hegyről, by do kaplnky és bement volna a kápolnába, a povedal, Bože, urobil som, čo si mi prikázal. és azt mondta volna, hogy figyelj, Uram, megtettem, amit kértél. My potrebujeme počúvať Boží hlas v každej chvíli, Nekünk minden pillanatban hallgatnunk kell az Isten szavát, pretože tie inštrukcie sa môžu vyvíjať. mert az instrukciók, azokat, amiket meg kell tennünk, azok változhatnak. A ja by som vás chcel teraz pozvať k takej jednej výzve krátkej. És szeretnélek meghívni benneteket most valamire. Ak máte pri sebe telefón alebo zápisník, Ha van kéznél telefon, vagy egy jegyzetfüzet, môžete si ho na chvíľku vybrať. akkor egy pillanatra vegyétek elő, A na záver tohto času by som vás chcel pozvať, aby ste do tohto telefónu za najbližšiu minútu és arra szeretnélek benneteket kérni, hogy most ebben a percben napísali svoj sen. írjátok le az álmotokat. Čo chcete vidieť v Božom kráľovstve v Mit Maďarsku? szeretnétek látni Magyarországon, az Isten országában? Ako chceš, aby ťa Pán Boh použil? Az Isten országáról. Hogy szeretnéd, hogy az Isten használjon téged? Írd le. O čom snívaš? Írd le, miről álmodsz. My sme so spoločenstvom snívali o evangelizácii Slovenska Mi a közösségben arról álmodtunk, hogy Szlovákiát fogjuk evangelizálni, a pred 2 týždňami sme spolu stretli 45 000 ľudí v rámci Godzone turné po tých pár és rokoch. 2 héttel ezelőtt 4500 fiatallal találkoztunk a Godzone projekt alkalmával. Lebo Bohu nič nie je nemožné. Mert Istennek semmi sem lehetetlen. Takže napíš svoj sen. Tehát írd le az álmodat. Minútu na to dáme. 1 percet adunk erre. Skús veľmi stručne. Nagyon röviden. Keď máš napísané, Ha leírtad, tak to je ten stav, že vieš, že klavír je v Božom kráľovstve. akkor ez már az az állapot, hogy tudod, hogy a zongora ott van Isten országában. A ja vás chcem pozvať ďalej. De én többre hívlak benneteket. Teraz si napíš 2 alebo 3 konkrétne veci, Kérlek, most írd le 2 vagy 3 konkrét dolgot, ktoré ty osobne amelyet te személyesen môžeš urobiť preto, megtehetsz azért, aby tento sen sa stal skutočnosťou. hogy ez az álom valósággá váljon. 2-3 dolog, amit megtehetsz azért, hogy ez az álom valósággá váljon. Napíš 3 konkrétne veci.
2 vagy 3 konkrét dolgot írj, ktoré reálne môžeš vykonať. amit reálisan meg tudsz tenni. Pretože sme pozvaní spolutvoriť s duchom to, čo chce robiť v tomto národe. S Arra Duchom vagyunk Svätým. hívva, hogy a Szentlélekkel együtt cselekedjünk azért, amit az Isten meg akar tenni ebben az országban. A posledná vec, ktorú vás chcem pozvať, Az utolsó dolog, amire hívlak benneteket, keď máš napísané tie 2 alebo 3 kroky, ha már leírtad ezt a 2-3 lépést, amit meg fogsz tenni, a teraz neviem, či nestratím vašu priazeň. Vašu priazeň. nem tudom, hogy most nem csalódtak-e bennem, Napíšte si dátum, írjátok fel a dátumot, kedy to urobíš. hogy mikor teszitek meg, Alebo dokedy to urobíš. vagy meddig teszed majd meg. Pretože Boh nás pozýva byť naozaj reálny a konkrétny v budovaní Jeho kráľovstva. Mert az Isten arra hív minket, hogy konkrétak legyünk a cselekvésben, amit az ő országáért teszünk. Amen. Nech vás Boh žehná. Ďakujem. Amen. Isten áldjon benneteket. Ja, ďakujeme. Ne rohanj el. Nagyon szépen köszönjük. Köszönjük szépen. Sok mattot kaptunk. Én, aki a nevemben hordozom a vágfolyót, az előadás egy bizonyos pontján elkezdtem izgulni, hogyha Juliuszék imádkoztak a folyóért, és elkezdett a folyó visszafelé folyni 15 percen keresztül, és mondjuk kérek egy személyes imát, nem tudom, hogy a tolmács majd segít ebben, ha kérek majd egy személyes imát, akkor hogy fogok innen hazamenni? Nagyon necces lesz rükvercbe tett autóval végig Sződig, de ezek után, Julius, muszáj, hogy mielőtt hazatérsz, imádkozz értem. Nagyon szépen köszönöm előre is. Nem tudod, mire mondasz igent, de jó lesz. Nagyon szépen köszönjük. És a Magyar Karizmatikus Megújulás Mozgalma nevében köszönjük szépen, hogy itt voltál velünk. Köszönjük. Isten áldjon.